Ebből a házból hallatszottak ki a segélykiáltások. Két paksi polgárőr éppen szolgálatot teljesített, amikor meghallották a hangokat. És hallottam, hogy valaki nagyon sikítozik és segélykiáltás. És akkor ott a környékbeliek mondták, hogy a néni szokott egyébként is kiabálni, de olyan borzasztóan kiabált és segítséget kért, hogy azt mondtam, én azonnal megyek. A második emeleten, ahonnan a segélykérés kihallatszott, azonban kulcsra volt zárva a lakáshajtó. A polgárőrök azonnal hívták a rendőrséget és a katasztrófa védőket is. A tűzoltók végül egy hosszú létra segítségével az erkélyen átmásztak be a lakásba, ahol megtalálták az elesett földön fekvő nőt, akiről kiderült, hogy combnyaktörést szenvedett. Én annak örülök azt, hogy a néni jó kezekbe került, tehát elvitték a kórházba, és hogy ott voltam, hogy jókor voltam jó helyen, mert elképzelhető, biztos szóltak volna, csak megszokták a néninek a sikítozását. Bodoné Raus Mária Magdolna 13 éve polgárőr, ez alatt már több életmentő esete volt, és mindig tudta, mit kell csinálnia.